Furcsa édességek a kínaiból, második rész. Többféle ízből lehet választani, elsőnek kóstoljuk meg az epreset. Az illata jó, jöhet a kóstolás. Szerintem ez inkább zselé, mint puding. Itt próbáltam ízlelni, de nem olyan rossz. Na nézzük a mangót. Nagyon intenzív mangó íze volt. Ez lesz a kedvencem. Következő, amit megkóstoltam, a licsi ízű volt. Hát igen, ez finom. Nagyon intenzíven lehetett érezni a licsinek az ízét. 10/10. A narancsíztől egy kicsit tartottam. És igen, nem volt olyan intenzív az íze, viszont nem volt olyan rossz. Az utolsó a mézdinnye. Ezt nagyon vártam, én nagyon szeretem a sárga dinnyének az ízét, és ez nagyon hasonlít arra. A fejemen látszik, mennyire intenzív és finom volt. Ez a kedvencem. Találkozunk a következő részben, addig is sziasztok!